Banyhádon Szabó Tibor alpolgármester Percel Mór Dandár tábornok síremléke mellett emlékezett meg a 48-as forradalomról. Az ünnepi alkalom üzenetéről szólva azt mondta, a maikor embere ismét háborúban áll. Ebben a percben, ebben a órában vívjuk azt a harcot, ami számunkra láthatatlan ellenség okozott. Meggyőződésem, hogy az, amit üzen nekünk 1848, hogyha közösen összefogunk, és mindegyet akarunk, akkor ezt a harcot is meg fogjuk vívni győztesen. Meggyőződésem, hogy jövő március 15-én már együtt ünnepelhetjük ugyanazokat a meghitt és kedves és nemes hagyományokat, amit Bonyhádon eddig is tettünk. Szabó Tibor arról is szólt, hosszú évtizedekig csak megtűrték, vagy éppen tiltották a megemlékezéseket, és igazi rangjához méltó ünneplést csak a rendszerváltást követően élhetett meg a magyar szabadság ünnepe. Potápi Árpád János nemzetpolitikáért felelős államtitkár, Tolna megye 2. számú választókörzetének országgyűlési képviselője videóüzenetében kiemelte, 1848 üzenete az, hogy a nagy túlerővel szemben csak összefogással érhetünk célt. Elmondta, a magyarság az elmúlt egy évben bizonyosságot tett arról, hogy képes az összefogásra. A járványhelyzet még inkább megmutatta számunkra, hogy minden magyar számíthat az anyaországra, mi magyarok pedig számíthatunk egymásra.